Szóval akkor mindent adóztattok, ami nem ember alkotta? Igen. De az űrhajómat sem emberek csinálták. Vágjunk bele. A víz is telek. A víz a természet ajándéka. Korlátozott a mennyisége és létfontosságú. Így minden szempontból olyan, mint a Föld, leszámítva azt, hogy mozogni is tud. És hajjaj, micsoda tempóban folyik ki a határainkon? A hatályos törvények szerint, nagyon helyesen, a vizeket az állam birtokolja. Bár a nemzeti osztalék finanszírozás érdekében ezt a tulajdonjogot egy politikától független alaphoz kellene átvezetni. Nem csak a NO miatt, hanem azért is, mert a politika által fogva tartott állam eléggé gyengén kezeli a készleteinket, és közel sem kéri el az ipartól és a mezőgazdaságtól a víz valódi árát. A vízdíjak simán kitehetnék a büdzsé 10%-át. A légkör is telek. A levegő a természet ajándéka, létfontosságú, korlátozott mennyiségű. A szennyezésért igenis kárpótlás illet meg mindenkit. Az EU-ban domináló jelenlegi rendszer, a Cap and Trade ezt nem csinálja. A Cap and Trade egy dolgot csinál jól, fixen megmondja, hogy mennyi lesz a kibocsátás az adott évben. Bár ez a korlát is elkerülhető jogászkodással, mint azt a Dunaújvárosiak nemrégiben tapasztalták a Dunafer indiai befektetőjével. Ez a megoldás még emellett segíti is a már beágyazott cégeket, hátráltatva vele a verseny. Gyakorlatilag mindenben alul marad a geosta alternatívájával szemben, ami a mérés és a kibocsátás utáni kárpótlás beszedése. Bár ez utóbbi látszólag nem szab határt, a megfelelő árak bekalibrálásával még gyorsabban is csökkentheti a kibocsátást, mint a karbonkvóta rendszere. Elvileg drágítja az energiát, gyakorlatilag a beszedett pénz első körben a szennyezés elnyelőkhöz, második körben a maradék a nemzeti osztalékba megy, így a szegények jobban nyernak. Peter Barnes becslései szerint a képen látható grafikonnak megfelelően alakultak és alakulnának a beszedett pénzek elosztásai a régi rendszerben és ebben az új, kárpótlós rendszerben. Ironikusan a környezetszennyezés vagyont termel azáltal, hogy a minőségi légkört ritkábbá teszi. Az így keletkező vagyon mindenkit megillet, hiszen senki nem birtokolja az égboltot. Egyébként 2026-tól az EU a kibocsátott gázoknak megfelelően adóztatja az importcikkeket. Ezzel a klímavédelemre kényszerítve a külső országokat is. Bravo, kivételesen jól csinálják. A szerzői jogok is telkek. Elvileg ötletekből nincs úgy hiány, mint minőségi vízből, levegőből vagy területből. Gyakorlatilag a törvények létrehoznak mesterséges hiányt monopóliumjogokkal, ahol hiány nincs valójában. Hiába nem lesz kevesebb egy információból akkor, ha azt lemásolom, kevesebb lesz a bevétel az eredeti tulajnak. De így az információ bereked, ami olyan, mintha a gazdaságunkat metaforikusan meghajtó agykárosodottá válna. Megéri ez? Nézzük meg ezt a jelenséget egy matematikai szűrőn keresztül. Georges Louis Bourget 1941-ben kiadott egy novellát, Bábeli könyvtár címmel. A Bábeli könyvtár egy különleges hely tele 6 szögletű termekkel, amelyeknek a falain 5-5 polc tart fejenként 32 azonos nagyságú könyvet. Minden könyv 410 oldalas, minden oldalon 40 sor, minden sorban mintegy 80 fekete betű van. A betűkészlet 22 betűből áll. Ezen kívül van még a vessző, a pont, valamint a szóköz, azaz összesen 25 írásjel. Ezek az írásjelek véletlenszerűen változnak. Matematikailag ez egy véges könyvtár. Emberileg persze felfoghatatlanul nagy. Sok könyv van, de nagyon kevésnek van értelme. És még kevesebb élvezhető. Ebben a könyvtárban megtalálhatsz bármit. A halálod pontos helyének, idejének, körülményeinek a leírását, és 1000 másik leírást. A szerelmed legsötétebb titkait. A köbükid pontos nevét.
a fúziós energiatermelés kivitelezésének pontos leírását. Hollywood legközelebbi menő filmjének a sztoriát. Az elkövetkező évek összes lottó ötösét kibetűzve. Animációkat, mémeket, és még olyan dolgokat is, amiket el sem tudunk képzelni. Miért hozom mindezt fel? Azért, feleim, mert ebből látszik, hogy annyira nem végtelen az emberi fantázia, ha a cél értelmes dolgok kitalálása. Korlátai vannak annak, hogy mennyi jó történetet tudunk írni, mennyi értékelhető festményt tudunk festeni, hány olyan zenét tudunk szerezni, ami élvezhető. Azt is érdemes tudni, hogy jelenleg a túlértékelt műtárgyak piaca pénzmosadaként működik. Matematikailag nagyon is lehetséges kifolyni az emberileg értékelhető ötletekből. Így matematikailag a művészeket nem alkotókként érdemes felfogni, hanem kurátorokként. Bányászokként, akik az ötleteket felfedezik, nem pedig felépítik a semmiből. Ezért a felfedező munkáért természetesen érdemelnek fair kompenzációt, de a szerző élete plusz 20 év jogdíj nem tekinthető fairnek, főleg nem, hogy a jogdíjakat általában a kiadók, stúdiók, ehhez hasonló cégek szokták tartani, és abból jó, ha 5%-ot lát a tényleges szerző. A megoldás: Harberger adó. Mondja meg a tulaj a joga értékét, ami után adózik, és eladási kötelezettsége van azon az áron. Hirtelen drága lesz a pénzmosás és az adóelkerülés a gazdag szellemi tulajoknak. És a licenchez mindenki hozzáfér egy fair áron. A vevőnek nem kell tippelnie, hogy valójában mennyit érhet a megvásárlandó IP. Megszűnik az információs asszimetria. Ebből a fair árból viszont ki vannak rendesen fizetve a tulajdonosok is. Ugyanitt a művészeink és sportolóink is kaphatnának saját 1+1%-os támogatást az eddigi civil szervezetek és egyházak mellett. A tudományban is van egy tuti biznisz, ami ezekre a jogdíjakra épül. A tudományos publikáció. Jelenleg a tudományos életben a megmaradáshoz elengedhetetlen az eredményeidet minél menőbb helyeken lepublikálni. Akárkinél persze nem elfogadott a cikkeid leadása. Indexeltnek, impactosnak kell lennie a kiadónak, ami egy cikk megjelentetéséért több $100 is elkér, amit aztán ingyen bíráltattat el az adott tudományos területen dolgozó tudósokkal, majd darabonként eladja a cikkedet $30. A folyamatban a kiadó sehol nem akad. Szinte semmi költsége nincs, max. Egy szerver tart fenn. Ez az iparág egy az egyetemekre kötött közpénzszivattyú, aminek a részvényeinek a teljesítményei a tőzsdén felülmúlják még az Apple-t is. A szabadalmak is telkek. Ha ma kéne bevezetni a szellemi tulajdon intézményét, nem biztos, hogy bevezetnénk, tudva, hogy mi mindent csinál. Nehéz bizonyítékot találni az eltörlésére is. Nagyon megosztott a szakirodalom ebben a kérdésben. Nézzünk pro-kontra példákat. 19. századi Franciaország és Anglia. Franciaországban díjakat nyújtanak a találmányokért cserébe, Angliában üzleti monopóliumokat. Ebben a környezetben találta fel a konzerválás elvét Nicolas Appert, francia cukrász a napóleoni háborúk idején. Azzal a céllal, hogy segítse a hadsereget. Pénzt kapott egyszer, más nem. Rá egy évre Peter Durand ellesi a technológiát, sőt továbbfejleszti üvegről fémekre. Anyagilag jobban járt Appennél, és Anglia is sokkal hatékonyabb lett az óceáni expedíciókban. Ugyanitt felhozhatnánk fordított irányban James Watt gőzgépét, amit hatékonyan meg tudtak védeni az angolok a francia átvételtől. Ezzel a franciák ismét lemaradtak. A britek viszont nem tudták megvédeni az USA-tól a spinning jennyt. Cserébe létrejött egy gazdaságilag erősebb és masszívabb USA az ezt követő években, ami szigorúan véve nem egy rossz dolog. De ugyanitt startupokat tök jó védeni a versenytől a technológiájuk oltalmazásával. Sajnos a beágyazott cégek is élhetnek ugyanezekkel az eszközökkel, ami drága orvosi eszközökhöz és gyógyszerekhez vezet. Az, hogy mennyire túl vannak ezek a technológiák árazva, mi sem mutatja jobban, hogy a szabadalmak lejárta után a termékek árai simán zuhannak 90 vagy akár 99%-ot is. Hallottál már arról a bizonyos kis tech cégről, ami Apple néven fut?
Nagyon jó pénzeket keres, amik után nem kell adóznia. Kíváncsi vagy, hogy hogyan csinálják? A világ legtöbb országában a szabadalmak nem adóznak. Emellé párosul az USA-ban Delaware állam, az EU-ban meg Hollandia és Írország, mint adóparadicsomok, amikből könnyen, láthatatlanul kimozgatható az adózatlan jövedelem. De más országokból el kell jutniuk a pénzeknek ezekbe az adóparadicsomokba. Itt jön képbe a szellemi tulajdon. Szándékosan túlárazzák a szellemi tulajdont a lányvállalataiknak, így a licenszért annyit fizetnek ezek a lányvállalatok, hogy mínuszba mennek a saját országukban. A veszteséget ezek az országok nem adóztatják. Az anyavállalat megkapja a pénzét, majd egy picit később abból visszatol valamennyit a lányvállalatokba, hogy azok mégsem menjenek csődbe. Még mindig jó ötletnek hangzik a szellemi tulajdonok adómentessége? De ne csak a pénzes oldalát nézzük a dolgoknak. Michael Heller a Gridlock Economy című könyvében leírt egy olyan esetet, ami a következőképpen nézett ki. Egy cég K+F osztálya talált egy hatékony kezelést az Alzheimer-korra, de nem tudta a megoldását a piacra dobni. Mindezt azért, mert a technológia felhasználásához több tucat másik technológiát kellett volna licenszelnie ennek a cégnek úgy, hogy a megnevezett árak külön-külön is megfizethetetlenek voltak. Ez a cég dollármilliárdokat termelhetett volna, és emberek milliói segíthetett volna. De a technológia a mai napig parlagon van. Szintén nem annyira pénzes probléma, hanem inkább személyes adatbeli probléma a mai genetikai kutató cégek esete. A 23andMe, Ancestry DNA, MyHeritage és más hasonló szervezetek a felhasználói genetikai kódjain nyerészkednek úgy, hogy közben a felhasználók ezekből a nyereségekből semmit sem látnak. Mezőgazdasági, biotechnológiai cégek spéci termőmagokat úgy tenyésztenek ki, hogy azok egyszer használatosak legyenek. Ez üzletileg érthető, hisz jó lenne a magokat többször eladni, de etikailag nagyon necces. Naphosszat sorolhatnám még a példákat. Akár te magad is ellátogathatsz a patentsexpiringtoday.com weboldalra, és minden nap találhatsz humoros, vagy éppen vérlázító szabadalmakat. A lényeg nem változik. Kell egy rendszer, ahol a kecske is jól lakik, és a káposzta is megmarad. Egy rendszer, ahol kifizetnek a kutatómunkádért, de nem tarthatod a technológiádat vissza, és versenyezned kell. Megint csak a Harberger adózást tudom ajánlani. De akkor a bányászott cuccok is adóznak. Így van.